Violetta és Rigoletto. Öt, tíz, húsz, huszonharminc, negyven, száz, és sok. Aki bújt, aki nem, megyek. Rigoletto hátrafordul, és neki lát, hogy megtalálja az elrejtőzött Violettát, Carment, Taminót, meg persze a többieket. Jó vicc, mintha tűt keresnék a szénakazalban. Hát ezek itt ugyan miféle göncök? Egy különc milliomos hacukái? Egy bogaras öreg úr limlomjai? Dehogy! Nyilván egy bűnöző banda áruhái. A kisegér minden sebet megtapogat, minden gallért kifordít, minden bélést végig szimatol. Alaposan és fürgén kutakodik, mert könnyen lehet, hogy közben őt lesi rejtek helyéről Violetta. Jaj, ez a Violetta annyira csinos! Hopp, a farmászás nagymestere egy-kettőre fenterem egy faláda nyaktörő magasságában. Bajszomra esküszöm, biztos, hogy itt bújnak valahol. Keresgél, kaparál a ruhafélék és a faramúci csecsebecsék között, a láda mélyén, egyszer csak lépteket hall. Valaki közeleg. Egér barátunk serest, fogja magát, már se híre, se hangba. Zsarnoki öblös hang remekteti meg a polcokat. Figyelmeztetlek, Siegfried, ha nincs egér, nincs kaja. Rigoletto felkuncog. Na, ez a padlás őre, vén bolond, mikor jön rá, hogy az a gírhes macskája egy légynek sem tudna ártani? Bum! A kisegér rémületében majd hanyatt esik erre a döndülésre. A láda belseje korom sötétbe borul. Ó, a vén disznó fülű, rám csapta a fedelet! Csit! Csat, csit, csat. Kulcsra zárja. Fogságba estem. Segítség! Rigoletto! Violetta, te vagy az? Igen, hová lettél? Erre gyere! Fogságba estünk, Violetta! Mindketten elveszítik az egyensúlyukat, hopp, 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 és a fenékre pottyannak. Valaki felemeli a ládát, és nem csak felemeli, de húzza, vonja, húzza, vonja. Hova visznek minket, Rigoletto? Jaj, nekem végünk van! Szegény szüleink, halálra aggódják majd magukat. Vajon Carmen és Tamino meddig maradnak a búvóhelyükön? Megpróbáltatásaik azonban még korán sem értek véget. Már órák óta hánykolódnak, a kisegér a hasát tapogatja. Ó, tengeri beteg lettem, valami hajón utazhatunk. A világ végére visznek minket, reszketek, Rigoletto! A láda nagy sokára utolsó zökken, majd nem mozdul többé. Hallod, a kulcs a zárban. Csicsa, csicsa, oda kinyílik a lakat. Violetta, rejtőzzünk el gyorsan! A két egérke torkában dobogó szívvel lesi, amint a fedél kitárul, szörnyen dühös férfi arc hajol föléjük. Á, itt úgysem lehet! Lemondóan legyint, és már is odébb csörtet, a ládát be se zárja. Rigoletto elődugja az orrahegyét. Nézd csak, nyitva hagyta, ott egy kupac lom, gyorsan, vackolódjunk be oda. Micsoda kupleráj, ez rosszabb, mint odahaza a padláson. Pré
prego, prego, erre, nem arra, uno, due. Többenten fordulnak hátra, mire valami izgatott, habókos alak pattan eléjük, és már terelni is őket kifelé. Rigoletto próbálja útját állni. Már ne haragudjon, uram, de... A hebehúrgya spagetti falu azonban csak hadar-hadar tovább. Nincsen idő, nunce un minuto, venite, venite, gyönni utánam! A két jóbarát elképedten ered a fura figura nyomába. Mikor utolérik, ámulva néznek körül. Micsoda meglepetés! Az a gyönyörű ruha tárul a szemük elé, amelyet már a padláson is láttak. Rajta presto, un minuto, kezdődik a Figaro házassága. A kis szószaporító hirtelen egy cérna gombolyagot ad Violetta kezébe. Ő maga befűzött tűvel felfegyverkezve megrohamozza a ruha meredélyét, a cérna szál csak úgy feszül a nyomában. Rettentő gyenge, molto-molto gyenge a varrás. Azzal nekilát, hogy sorra megerősítse a gombokat. A két jóbarát hökkenve nézi, egy kukot sem értenek az egészből. Benissimo, finito! Azzal az ismeretlen lebukfencezik a magasból. Hoppá, hoppá, amici, indulando, jön a Figaro házassága. De hiszen maga ért a mi nyelvünkön is, ha szabad kérdeznem... A bolondos kis szabómester azonban már szaporázza is a lépteit. Niente veszteni való minuto, venite, venite, utánam! Rigoletto bosszusan fordul Violettához. Miféle házasságról fecseg, hiszen nem is ismerjük ezt a Figarót. Gyorsan érjük utol, aztán majd meglátjuk. Most egy kis erkélyre jutnak, amelyet két hatalmas vörös arany karosszék tölt be teljesen. A habókos kis alak felusson a korlátra, és kényelembe helyezkedik. Violetta és Rigoletto a nyomában. Micsoda látvány! Szédítő, fényűző terem tárul csillogó gombszemük elé. A kisegér barátnője fülébe súgja. Nem akárki lehet ez a Figaro, van egy pár ismerőse. Meghiszem azt, nézd csak, az első sorokban ülők mind elhozták a hangszereiket is. Pompás lagzi, alig várom, hogy láthassam a mennyasszonyi ruhát. Hirtelen kialszanak a fények, és mindenki köhécselni kezd. Mi bajuk lehet? Csak nem allergiások az egerekre? Szilenzió! Kezdik nem sokára! Alig, hogy a miniatűr szabómester lepisszegte vendégeit, a muzsika már is előzönli a termet. Felcsendül a zene, és hopp! Felmegy a függöny is. Sorra bejönnek az énekesek. A két aprócska néző döbbenten ismeri fel, hogy minden egyes ruhadarab, minden egyes paróka, minden lábbeli, de még a legparányibb ékszerek is éppen az ő padlásukról származnak. Lassan elzsongítja őket a zene és az ének. A színpadon sorjáznak a szebbnél szebb ruhaköltemények, kis barátainkat valósággal elvarázsolja ennyi gyönyörűség. A szabócska meg szinte a mennyországban érzi magát. Rigoletto mancsa Violetta után kutat, és meg is találja. Bravo, bravissimo! Az opera záró akkordjai után felzúdul a taps. Az énekesek, a zenészek, a karmester, a rendező, de még Cherubino is hajlomba köszöni meg az éljegyzést. A csöpp szabómester vörösre tapsolt tenyerét fújkodva vendégei felé fordul. Magnifico, tutti frutti, io sono Cherubino, capo sorto della Fenice, e voi? Bocsásson meg, de mi nem igazán értjük.
Sí, Véro, megbocsátandó, Cherubino vagyok, a Velencei Operaház maestro szabója, és önök? A nevünk Violetta és Rigoletto, merő véletlenségből keveredtünk ide. Azzal a két pöttöm potyautas elmeséli kalandjai sorát. Most aztán hogyan jutunk haza? Szegény szüleink már biztosan oda vannak az aggodalomtól. Cherubino elmosolyodik. Capisco, capisco, non c'è problema. Szépen visszamásznak a ládába, és kész. Hirtelen gondterhelt képet vág. Cherubino ügyesen farolva megáll és belevágódik egy dobos sarkak mögé. Óvatosan kikémlel. Opsa, fortuna, grande szerencse! Rámutat a ládára. Questo láda a maguké, Véro, amint tiszta a levegő, hoplá, szaladni beléje! A két kicsi rágcsáló felújjong. Köszönetet mondanak új barátjuknak mindenért. Niente, niente, most már ismerik az utat, bármikor szívesen látom önöket. Nyugtalanul a ládára kapja tekintetét. Rajta, eljött a minútó, rohanjanak, ciao, utazzanak pompásan. Rigoletto gyorsan magával húzza Violettát. Viszont látásra, Cherubino mester, hamarosan találkozunk. Ciao, jó utat!